Sziasztok, én Kevin vagyok, és itt van velem Levente. Sziasztok! És most Clash Royale-ozni fogunk, és úgy, hogy én csak skeletonokkal megyek. Én pedig csak goblinokkal. És úgy fogunk menni, hát már mentünk egyet, meg is mutatom. Szerintem nagyon jó volt. Felgyorsítjuk egy picit. Jó, itt amúgy már egyből azt hittem, hogy vesztek is, mert a Goblin Barrelt nem tudtam gyorsan kivédekezni. Aztán itt már azt hittem, hogy egyből behármazom. Utána majd a Levente is bedurult. És most jön a Levente nagy pussa. Vagy már volt? Már volt, hát azzal romboltam be a Ja, tornát. és mindjárt jön az, amin én is elcsodálkoztam most. Még egy skeleton army, még egy És hát nyertem. És akkor most úgy fogjuk játszani, hogy megyünk egy menetet így. Egy aztán menetet. drága olcsó, de... Igen, drága olcsó. Azt majd eldöntjük, hogy kinek lesz drága, kinek lesz olcsó. Utána meg megyünk egy olyat, hogy egymásnak csináljuk meg úgy a decket. Na, szerintem mehet az első. Kiteszed te? Ja, teszem. Jó. Mehet. Cica. Na, hajrá! Hú, ez megint megkaptam az elixír pumpát. Rohagy meg. Na. Jó, ne. Ne! Merülsz. Tudom, nem baj. Még sokáig bírja. Jó, megvan. Nincs meg. Ez buzis. ez buzi, mondom. Puff. Gyerünk. Jó, az megvan. Az ott megvan. Az a baj. Király. Csat. Király. Sem halt meg a Dark. A Dark Goblin az most ilyen szuperhős játszik. De amúgy az nagyon jó egy kártya, eddig tökre leszoroztam, de amúgy használtam egy Kevés az kérdezre. élete amúgy, de Kevés amúgy az jó. élete, de messziről is lő, és nagyon erőset. És gyorsan. Rohagy meg. És mindjárt jön a klón. Uha, hát ez nem a legjobb volt. Jó, az, figyeld azt. Hát jó, mert azt már bedöntötted. Puff. Szasz. Jó van, gyere. Én nem gondoltam el. Legyen már double elixír. Ja. Meg majd lehet, hogy fogunk olyat is csinálni, hogy egyik legendarit becsapatjuk. Aztán úgy fogunk játszani, lehet. Hogy, és akkor sok lesz belőle. Sok princess például, sok elektrovizát, sok inferno dragon, vagy lumberjack, vagy valami. Az fölösleges volt szerintem. Jó, Aha, az fölösleges volt. nem baj. Na végre. Babomber. Ez az. Hogy rohadjál meg. Ajaj. Necces meccs. Ne. Cicacs. Nem. Ez jó volt. Gyerünk. Jó. Jó. Az meg. Rohadt izéd. Goblin hátod. No! Jó lesz. Szép. Rossz. Royce. Futballista. Megy ez mögé. Jó. Nem jó! Ki fogok kapni. Ajaj. Ne! No! Mit csináltam? Nem azt akartam lerakni. Dark Goblint akartam odarakni. És megvan. Jó, az a skeleton. Aztán megint mennyi volt belőle. Ne! Ez fölösleges volt lefotózni. Hát igen. Na akkor most jött az olcsó, drága. Jó. Olcsó vagy drága? Leszek én a drágával. Oké.
Na, itt is van az én deckem. Ezzel fogok menni. Ez az olcsó deck. A Levi meg a drágábbal megy. Szerintem az Ice Spiritedet. Van Magic Art Chested? Aha. Azt ki is tudjunk majd nyitni akár videóba egyik nap. Ja. Lehet, hogy fogunk egy olyasmit, mint Zsomac, szerintem, hogy néha nyitogatunk ládát. Csak nem úgy, mint ő, hogy elkérjük a stb. Hanem csak így 3 karriáról, mikor van, többet felveszünk, aztán úgy egybe tesszük. Szerintem. Teszed, vagy tegyem? Tehetem én. Jó. Fel kell jutni Arena 10-be izéért, Healspellért, az nagyon kell. Ja. Jó lenne. Na. Akkor hajrá. Neked is. Na. Kezdek egy Knight-tal. Fire Spirit. Goblinok. Ice Spirit. Goblinok. Hú, pont le tudtam tenni. Ez szokott. Jó, 2 Knight kell. Jó, azt buktam is. Ne. Ez bukós. Executionerrel odaarradsz Nem, amúgy. azt nem fogom többet letenni. De Nem, mert az túl ott. Az ott szar. ide túl OP-ja. Igen, azt többet nem rakom le azt a kártyát. Ó, mekkora hülye vagyok. Nem baj, a Knight-ot kezdték el lőni. Vagy kezdte... Bazd meg. Bazd meg. Ezt finelted, hát srác. Ez mi? Ez hack? Várjál még le kell tegyek valamit. Ne, léci, ne. Nem rohadsz meg? Várjál, még várj. Aj, úgy utálom, hogy a Messenger ezt csinálja. Mindig ilyen régi üzeneteket visszadobál. Hallod, rohadt Royal Giant, mit csinálsz ott? De! Hülye goblinok. Ez hülye. Azaz! De rohadjál már meg! De mi a fasz? A szép, jó. Na jó van. Ez easy Szép volt neked. Igen, hát egyértelmű ilyenkor a drága dekka jó. Lehet, eskü fogok csinálni egy ilyen drága dekket. Az viszont már rendesben nem jó. 6,8-as. Az igen. Jó van, hát... Mi lehetne ezt izérbe vinni? Akkor most milyen legyen, egymásnak összerakunk dekket? Először csináljuk meg azt, hogy valamiből sokat, nem? Ja. Goblin Gang, abból úgyis sok van, full goblin, ami nekem volt előbb, és akkor beklónozzuk őket, megcsinálom ezt én, de viszont akkor még nekem be kell tenni elixír pumpát, meg mirót. Akkor én hozok a Royal Giant-et, tudod, hogy lesz egyik, majd hátráltatónak, meg ilyeneknek, akkor hozom ezt. Csak gólemet ne tegyél be, meg Fire Spiritet, mert azok leszedik. Tudom. Kell Olyat, jó, szerintem ez így jó lesz. Ja nem, kell kell a Tombstone is. Kell a nem mortárt, nem. Nem furnace se. Jó lesz az elixír. Az nem kell, az fölösleges. Ide. És kell mi lenne még valami ilyen több életű tank, de nem. Pekkát is, nem csakom be. 2 mirror kell, és tudom fejleszteni 5-ösre a mirroromat. Az jó, nekem nincs 5-ös izém, azt hiszem epikem. De én egy epiket használok, szóval. Ez az igazi dekkem amúgy, ez. Azt tudom. De az majd lassan 5-ös lesz. Na. Akkor teszed vagy tegyem? Nekem tök 8, teszed? Ja. Menjünk ebbe. Jó. Tréning. Na, csapoljuk. Tudod, leszedjük a 2 tornyot először. Nem, 1 tornyot. 2 is le lehet, de akkor szedjünk le egyet. Akkor ezt engedd. Jó. Akkor te meg tegyél a másik oldalra. Na. Ezt így, ez így talán már leszedi. Van nálam zöld, szóval. Nem szedi le.
És pont. Hogy nem tudtam Hát én. te ki tudod számítani az ilyet, én látom. Na, akkor pumpázzál. Várja, még nem jött le. Tegyél valamit, van zeppen még mindig. Jó lesz az ott. Szóval kell nekünk egy... ilyen. Nem bántom a pumpádat. Jó. Na ez most jó szivatósan. Várjál, ezeket lezeppelgeted, csak kéne, hogy... Bazd meg. Jó. Mindegy, ezt elbasztam. Ne? Várjál. Jó, az most hagyj jöjjél. Várjál. Most kezded? Még nem. Azt majd hátulról indíts teljesen. Tudom. Az hagyj jöjjék, úgyse lesz ott semmi. Még. Jó, akkor zeppelünk. Ide, ciao. Akkor ide letesszük a tombstone helyére a tombstone. Be kéne várni a 60 másodperces cuccit, mert akkor lesz. Tudom, azért bizélek. Beklónozzam? Ne. Mekkora lenne? Rage kellett volna, még tudtam. És akkor az elixír pumpákat ott felrúcseli. Kajakra. Egy. Most mehet. Na, csapoljad. Csak előtte szedd le, mint az állat. Jó. Jó. Ez az. Goblin barrel. Igen. Valamit még tegyél le. Jó, klón. Rossz helyre klónoltam. De ez jó volt. Nem lett olyan hú, de sok, de Nem lett sok, de azért jó volt. És ez egy rendes menje. meccsbe, ahol nincsen semmilyen védekező egy embernek. Az. Az szokta az egész meccset. Ezt próbált lepakolni bármi. Tudod mit? Nem, egy arról van sem. Hát azt mondom, hogy nincsen ilyen védekezős cuccia. Akkor Sok minion hord. Szóval, hogy ez... legyen sok princess, megcsinálom. Jó. Akkor nekem Akkor pedig... kell a princess, kell a klón, akkor kell a rage. Ez kell. Rage. Ez nem. Ez Rage. kell. Akkor te tegyél be ilyen giant, meg Tudom. stb. Jó, van elixír. Hú, mi kell még? Ez kell. Még kéne spell, tudod, hogy azt le tudjam. Nem, skeleton az jó lesz. Kell nekünk. Jó lesz. Én meg vagyok. A pekka az nem sebez sokat, nem? Azt be lehet tenni, és sok élet Tegyed. van. Annak legalább sok élet van, legalább be tudja rombolni az egyik várral. Jaj. Sok élet van, milyen. Royal Giant. Bent van. Akkor ennyi elég. Ezek vannak így bent. Ez már jó. Mert? Sima. Mert. Most aréna egybe csapatjuk. Jó. Na. Jobb vagy bal torony? Tegyél te először toronyra. Jobbra teszem én. Jó. Pekkát teszem, úgyhogy majd védekez ki, hogyha lerombolt egy tornyot. Újra hagyjál meg. Ezt le tudod védekezni. Jó, csak semmi olyan hú, de durvát nem hoztam. Akkor most már tedd rá. Most az úgy bőven jó. Most. Jó. És akkor én meg a másikat elkezdem egy princesszel. Meg még egyel. Meg egy ilyennel. Meg egy ilyennel. És az már leszedi. Fúha, kíváncsi leszek, milyen lesz a princess. Én is. Akkor nekem le kell szedjem valamivel majd a princess-t, az meg van zep. Akkor az Goblin Gang lesz. Jó. Na, most. Tudtam, meg kellett várni. Meg kellett volna várni. Igen. Zep. Hoppá. Na jó, azt úgy is Valami kilövik. betettem a canont, ami pedig lövi. Nem baj. Nem teszem le. Ezt is kilövi. Duberentap. Várjál még. Várok még csak ezt a... ide leteszem a Dark Goblint. Jó. Ezt nem fog úgyse sokat sebezni. Ha meg sebez is, az se hú, de
nagy cucc. És akkor elvileg itt vannak azok a nagyok, kivéve még a Canont valahol ide hátra leteszem. Ide. Share is a Rage. Ó, Várjál. már 3 van. Figyelj, van zepped. Van. Akkor ez zepped le. Bazd meg. Jó van az Jó, úgy. mindegy, jó ez így. Mi van? Még le kéne tegyek egyet, hogy bejöjjön még a pumpa. Jó, hát már csak úgyis Jó, akkor ezt Nekem ide kell, letettem, indul a neked princeszem. Úgyis bal oldalról kell támadnod. Jó, indul a princeszem. Az pont jó is volt. Jó van, csak nem jön ki a princesz megint. Ó, mirrort nem hoztam én, hülye. Nem baj, jó lesz ez így is. Nem lesz jó. Á, ezt elcsöztük. Ja. Várjál, az úgy jó lenne, hogyha... Ajaj. Neki így nem lesz sok így ebből. Már rosszul tettem le ide, erre, ez az. Most jó, nagyjából. Nem, nagyon kevés volt. De- Menjünk még egyet. Egy 8-9 princesz így is volt. Jó. Csávó 47 princesz tett. Lukács meg 32-t. Jó, de az a baj, hogy ezt én is elbaszom, megvártam, amíg elkezdték lőni a tornyot. Hol És a nem mirror? szabad megvárni. Nem szabad. Igen, igen. tudom. Mirror. Ez helyére. Hoppa. Mehet. Na most megcsináljuk. Most ment le. Hallottam a kocsiját. Várjál, mert nem Nem jöttek hiszem. be azok a cuccok. Jó. Ezzel kezdek így. Ezzel leszedem. Te megszedd a másikat. Várjál, jó. Mi lesz egyem? Royal Gigi-t nem teszek le. Az kicsit fájlós lenne. És mondjuk ezt is még leteszem, és akkor ez így bőven jó. Persze. Zop. Ezt még le kell tegyem, meg ezt Jó. még ide, hogy le tudjam tenni a másik elixír kollektort, hogy Ocsa. azért tudjam gyorsan letenni a cuccokat. Majd Úgyis még majd csak 1 perctől fogjuk figyelj a tudni princeszre rendesen. amúgy. Jó van. Ne, rossz helyre csaptam. Hát igen. Nem baj. Oda úgyse fogsz támadni. De hát meg kell lepakolnom a fölösleges cuccosokat. Hát azt lehet ott bal oldalra tenni, nem? Öld már meg a princeszt, haver! Leesett. Ezek Azt is Bazd jól meg. megcsináltam, mit nem mondjak. nem baj, én amúgy beverhettem a 2 váradat, mert tök mindegy. Mit tört el? Hát, Szerintem a sótartót amúgy. Oké. Sőt, biztos, hogy a sótartót. Jó Így van. is akkor ez így jó, és ha lepakolod, legalább kilövi a kenőjüket. Ja, akkor le is teszek cuccosokat. Csak lője ki. Pazd meg. Köcsög goblinok. Az meg. Jó sokáig tartott. Jó. Jó, bejött. Jó. Itt a mirror. Indul. Jó, jöhet. Tegyél már rá valamit. Teszek. Tegyél még, mert szopóka lesz. Azaz. Tegyél csak. Teszem. Aha, csak most mit tegyek le? Nem tudom. Old meg, Levi. Pekka! Nem tudtam már mit letenni. Ez eddig mennyi lehet? Fú! Ezt lőd, légy please! Tök mindegy, ez már. Jó! Úgy! Ezt, please! Hát ez már mindegy. Ez jó Ez volt. nagyon sok volt. Hát
Hát ez most nagyon sok volt. Ez most jó volt, szerintem volt egy 20 darab. Sőt, szerintem több is. Hát tömörültek, így rezgett. Na, szerintem, Majdnem rámentem botiéra. szerintem legyen vége a videónak, mert már Ja, 20 ma perces. megcsináltunk nagyon 20 sok perces. mindent. Szóval köszönjük, hogy megnézted, ha tetszett a videó, lájkold és iratkozz fel, ha még nem tetted meg. Hát, én Kevin voltam. Én pedig Levente. Szevasztok!